Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban Szoboszlai Dominikról lesz szó, aki jelenleg a világ egyik legizgalmasabb labdarúgója. Ha kíváncsi vagy arra, hogyan edzett gyerekkorában, milyen különleges rituálei vannak a meccsek előtt, illetve hogyan lett a Liverpool sztárja, akkor ez a videó neked szól. Szoboszlai Dominik pályafutása már gyerekkorában sem volt szokványos. Édesapja, Szoboszlai Zsolt, maga is labdarúgó edző, különleges módszerekkel fejlesztette fia képességeit. Amikor Dominik még csak 6-7 éves volt, az édesapja olyan speciális gyakorlatokat állított össze neki, amelyek messze túlmutattak egy átlagos gyerekedzés tervénél. A fiatal Dominiknak például gyakran kellett fél lábon egyensúlyozva labdát vezetnie, vagy éppen teniszlabdákat a falról visszapattintania, mindezt azért, hogy fejlessze a koncentrációját és a labdaérzékét. Az édesapja által alapított Phoenix Gold FC-ben edzett, ahol gyakran idősebb gyerekek ellen játszott. Dominik már ekkor kitűnt társai közül, és nem ritkán 2 évvel idősebb csapatokban szerepelt. Az egyik legismertebb története ebből az időszakból, hogy télen, amikor a többi gyerek már hazament, ő még kint maradt az édesapjával a hóban edzeni. Azt mondta egyszer egy interjúban, hogy ezek a kemény edzések tették őt azzá, aki ma. A tehetség mellett ez a kiemelkedő munkamorál és elhivatottság vezetett oda, hogy később Európa élvonalbeli klubjaiban játszhatott. Ezek a korai évek is az apjától tanult kitartás alapozták meg azt a mentalitást, amely később a Salzburg, a Leipzig, majd a Liverpool csapatánál is sikerre vitte. Szoboszlai Dominik nem csak a pályán, hanem azon kívül is különleges személyiség. Sokan nem tudják, de a magyar középpályás rendkívül babonás játékos. Számos meccs előtti rituáléja van, amelyekhez ragaszkodik. Az egyik ilyen szokása, hogy minden mérkőzés előtt ugyanabban a sorrendben veszi fel a felszerelését, és mindig ugyanazzal a lábbal lép először a pályára. Emellett a mérkőzések előtt mindig ugyanazt az ételt fogyasztja, csirke mellett rizssel és párolt zöldségekkel. Állítólag ezt a szokását még a Salzburgnál alakította ki, és azóta is tartja magát hozzá. Egy másik érdekes rituáléja, hogy a meccsek előtt mindig telefonon beszél az édesapjával, aki tanácsokkal látja el. Ez a beszélgetés általában az öltözőben zajlik, közvetlenül a pályára lépés előtt. Csapattársai már megszokták ezeket a hóbortjait, sőt, néhányan tréfásan megjegyzik, hogy ha Dominik valamiért nem tudja végigcsinálni a rituáléit, akkor az egész csapat miatta izgul. Ezek a szokások persze nem számítanak különlegesnek a profisportban, számos labdarúgó rendelkezik hasonló babonákkal. De Szoboszlai esetében különösen fontosak, hiszen segítenek neki a megfelelő mentális állapotba kerülni a fontos mérkőzések előtt. Szoboszlai Dominik testén számos tetoválás található, és mindegyiknek különleges jelentése van számára. Az egyik legszembetűnőbb a bal alkarján lévő oroszlán, amely a bátorságát és a vezéregyéniségét szimbolizálja. Az oroszlán mellett látható egy óra is, amely a szülei házasságkötésének időpontját mutatja, ezzel is kifejezve családja iránti tiszteletét és szeretetét. A jobb karján egy családi tetoválás található, amely szülei és testvére nevét tartalmazza. Érdekes módon a hátán látható egyik tetoválás a magyar címerhez kapcsolódik, ami hazája iránti elkötelezettségét jelképezi. De talán a legkülönlegesebb a mellkasán található tetoválás, tökéletesen tükrözi Dominik hozzáállását nem csak a futballhoz, hanem az élethez is. A tetoválások mellett Szoboszlai gyakran kísérletezik különböző hajstílusokkal is, amelyek szintén az egyéniségét tükrözik. Volt már platina szőke, kontyot is viselt, és jelenleg is gyakran változtatja a frizúráját, ezért a pályán is könnyű felismerni. Ezek a külsőségek nem csak stílusának részei, hanem személyiségének kifejező eszközei is. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. Szoboszlai Dominik karrierjének egyik legmeghatározóbb pillanata volt, amikor a magyar válogatott mezében a 2022-es Nemzetek Ligájában győztes gólt lőtt Anglia ellen. Ez a találat nem csak azért volt különleges, mert egy világklasszis csapat ellen született az egyik legikonikusabb stadionban, hanem azt is megmutatta,
hogy Szoboszlai kivételes technikával rendelkezik. Kevesen tudják, de Dominik éveken át speciális módszerekkel gyakorolta a szabadrúgásokat. Salzburgi időszakában állítólag naponta több száz szabadrúgást végzett el edzések után, különböző pozíciókból. Ehhez sokszor használt speciális falakat vagy éppen élő védőfalat, hogy minél életszerűbb helyzetekben gyakorolhasson. A Salzburgnál és a Lipcsénél is több emlékezetes szabadrúgás gólt szerzett, de az angliai találat nemzetközi szinten is reflektorfénybe helyezte képességeit. Csapattársai szerint a szabadrúgás gyakorlás közben Dominik szinte transzba esik, és képes órákon át ugyanazt a mozdulatot ismételni, amíg tökéletessé nem válik. Ez a fajta megszállottság emlékeztet David Beckham legendás edzésmódszerére, aki szintén híres volt arról, hogy a hivatalos edzések után is hosszú órákon át gyakorolta a szabadrúgásokat. Szoboszlai technikája egyébként különleges. Nem a klasszikus külsővel vagy csavarással lő, hanem egyfajta hibrid technikát alkalmaz, amely ötvözi a pontos célzást és az erőt. Ez a képessége teszi őt a magyar válogatott és klubcsapatai számára is rendkívül értékessé, különösen a pontrúgásoknál. Szoboszlai Dominik karrierjében jelentős szerepet játszott Ralf Rangnick, aki előbb a Red Bull futballbirodalom sportigazgatójaként, majd a Leipzig vezetőedzőjeként dolgozott együtt a magyar tehetséggel. A német szakember volt az, aki felismerte Szoboszlai kivételes képességeit, és kulcs szerepet játszott abban, hogy Dominik a Salzburgból Lipcsébe igazolt. Rangnick különleges kapcsolatot alakított ki a fiatal játékossal, és egyfajta mentorává vált. Személyesen foglalkozott vele, külön videóelemzéseket tartott számára, és speciális edzésprogramot állított össze neki. Dominik egyszer egy interjúban elmesélte, hogy Rangnick még a táplálkozására és az alvási szokásaira is figyelt. Gyakran személyesen hívta fel, hogy ellenőrizze, betartja-e az előírt életmódot. Ez a fajta figyelem és törődés nagyban hozzájárult Szoboszlai fejlődéséhez. Rangnick később azt is elmondta, hogy Szoboszlai az egyik legtehetségesebb játékos, akivel valaha együtt dolgozott, és már fiatalon látta benne a jövő világklasszisát. A német edző által képviselt intenzív, letámadásos futball tökéletesen illeszkedett Dominik játék stílusához, és ez a játékfilozófia később a Liverpoolnál Jürgen Klopp irányítása alatt is a hasznára vált. Szoboszlai gyakran hangoztatja, hogy Rangnick milyen nagy hatással volt a karrierjére, és hogy a tőle tanult professzionalizmus és munkamódszerek a mai napig segítik a fejlődését. Ez a mentor-tanítvány kapcsolat jól mutatja, milyen fontos szerepe lehet egy tapasztalt szakembernek egy fiatal tehetség karrierjének alakulásában. Kevesen tudják, de Szoboszlai Dominik nagy rajongója a videójátékoknak, különösen a FIFA sorozatnak, amely ma már EA Sports FC néven fut tovább. Szabadidejében rendszeresen játszik, és a közösségi médiában többször is megosztott már tartalmakat a játékélményeiről. Az egyik legérdekesebb sztori ezzel kapcsolatban, hogy amikor először megjelent a FIFA-ban, azonnal megvette magát a játékban, és egy teljes csapatot épített köré. Gyakran játszik online módban is, ahol néha a rajongói felismerik a felhasználó neve alapján. Egy korábbi lipcsei csapattársa egyszer viccesen megjegyezte egy interjúban, hogy Szoboszlai néha jobban izgul egy-egy FIFA mérkőzés előtt, mint a valódi meccsek előtt. Dominik azonban komolyan veszi a játékot is, és állítólag rendkívül versengő természetű, ha a videójátékokról van szó. Amikor a Liverpoolhoz igazolt, az egyik első dolga volt, hogy kihívta csapattársait egy FIFA bajnokságra, ahol állítólag igen jól szerepelt. A videójátékok mellett Dominik nagy rajongója az élő közvetítéseknek is. Többször felmerült már, hogy saját Twitch csatornát indít, ahol játék közben beszélgetne a rajongóival, bár erre a profi pályafutása mellett egyelőre nem jut rá ideje. Szoboszlai szerint a videójátékok segítenek neki kikapcsolódni a mérkőzések között, és jó módja a stressz levezetésének. Ez a hobbi egyébként nem ritka a profi labdarúgók körében, számos más híres játékos is szenvedélyes gamer, köztük Neymar és Antoine Griezmann. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videónézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Szoboszlai Dominik humanitárius tevékenysége pályafutásának kevésbé ismert oldala, pedig rendkívül aktív ezen a téren. Még salzburgi játékosként létrehozta saját alapítványát, amelynek célja a hátrányos helyzetű gyerekek támogatása,
különös tekintettel a tehetséges fiatal sportolókra, akik anyagi okok miatt nem tudnák kibontakoztatni képességeiket. Az alapítvány rendszeresen szervez jótékonysági eseményeket, táborokat és adománygyűjtéseket. Dominik személyesen is részt vesz ezeken az eseményeken, amikor csak az idő beosztása engedi. Az egyik legmeghatóbb története az volt, amikor egy súlyos betegséggel küzdő fiatal magyar futballrajongót látogatott meg a kórházban, nem sokkal a Liverpoolhoz igazolása után. A találkozóról nem készültek hivatalos fotók, és a sajtóban sem kapott nyilvánosságot, mert Szoboszlai kifejezetten kérte, hogy ez maradjon magánjellegű gesztus. Csak később osztottak meg a fiú szülei néhány részletet a közösségi médiában, megköszönve a játékos kedvességét. A lipcsei évei alatt Dominik rendszeresen meglátogatott helyi iskolákat is, ahol a sport fontosságáról és az egészséges életmódról beszélt a gyerekeknek. Különösen fontosnak tartja, hogy a fiatalokat motiválja, higgyenek az álmaikban és keményen dolgozzanak értük. Alapítványa mellett Szoboszlai többször adományozott jelentős összegeket különböző magyar kórházaknak és gyermekotthonoknak is. A Covid-járvány idején például orvosi felszereléseket vásárolt egy magyar kórháznak, amikor nagy hiány mutatkozott védőfelszerelésekből. Ezek a tevékenységei jól mutatják, hogy fiatalkora ellenére tisztában van társadalmi felelősségével, és igyekszik pozitív változást hozni azokban a közösségekben, amelyekhez tartozik. A Liverpool szurkolói már az első meccseitől kezdve különleges dalokat és rigmusokat költöttek Szoboszlai Dominiknak, ami ritka megtiszteltetés egy új játékos számára az Anfielden. A magyar középpályás hamar a szurkolók kedvencévé vált, köszönhetően dinamikus játékstílusának és látványos megmozdulásainak. Az első Szoboszlai dal a You Are My Sunshine című klasszikus átdolgozása volt. Ez a dal az egyik Liverpool-Bournemouth mérkőzés után terjedt el, amikor Dominik kiemelkedően játszott és győzelemre vezette csapatát. Ami igazán különlegessé teszi ezeket a dalokat, az az, hogy a Liverpool szurkolói közössége, a híres KOP, általában csak a már bizonyított játékosoknak szokott saját éneket költeni, Dominik esetében azonban ez már a karrierje kezdetén megtörtént a klubnál. Egy érdekes történet is kapcsolódik Dominik és a szurkolók viszonyához. Az egyik hazai mérkőzés után Szoboszlai odament a KOP elé, és megtanulta az egyik róla szóló dalt, majd a következő mérkőzésen, amikor gólt szerzett, a szurkolókkal együtt énekelte a saját dalát a gólöröm közben. Ez a gesztus még közelebb hozta a liverpooli drukkerekhez. A szurkolók azért is kedvelik különösen, mert Szoboszlai a közösségi médiában gyakran reagál a szurkolói tartalmakra, és láthatóan értékeli a rajongóktól kapott szeretetet. Amikor megkérdezték tőle, mit szól a tiszteletére írt dalokhoz, azt válaszolta, hogy ez hatalmas megtiszteltetés számára, és motiválja, hogy még jobb teljesítményt nyújtson a pályán. Ha tetszenek a videók, és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön, akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. Szoboszlai Dominik átigazolása a Liverpoolhoz nem csak sportszakmai, hanem üzleti szempontból is jelentős mérföldkő volt. Amikor 2023 nyarán a Premier League klubhoz szerződött, nem csupán a legnagyobb összegért igazolt magyar labdarúgó lett, hanem jelentős gazdasági hatást is gyakorolt mind a Liverpoolra, mind a magyar futballpiacra. A Liverpool mezek értékesítése jelentősen megnőtt Magyarországon az átigazolást követően. A klub hivatalos boltjának adatai szerint a Szoboszlai nevével ellátott mezek eladása az első 2 hónapban több mint 300%-kal növekedett a korábbi időszakhoz képest a magyar piacon. Ez arra késztette a Liverpoolt, hogy külön marketing stratégiát dolgozzon ki a magyar szurkolók megszólítására. Létrehoztak magyar nyelvű közösségi média oldalakat, és még magyar nyelvű kommentátort is alkalmaztak a klub hivatalos mérkőzés közvetítéseihez. A Magyar Labdarúgó Szövetség számára is jelentős bevételnövekedést hozott Szoboszlai Premier League szereplése. A válogatott mérkőzésekre eladott jegyek száma megugrott, és a válogatott mezek értékesítése is jelentősen növekedett. Egy érdekes adat, hogy Dominik Liverpoolhoz igazolását követően közel 40%-kal több gyermek iratkozott be labdarúgó akadémiákra Magyarországon, ami jól mutatja a példaképhatás jelentőségét. Az üzleti hatás nem csak a futballra korlátozódott, számos magyar vállalat kereste meg Szoboszlait szponzorációs ajánlatokkal, és több nemzetközi márka is felismerte benne a potenciált. Jelenleg több nagy sportszergyártó, energiaital és luxusmárka reklámarca is.
A Liverpoolnál egyébként úgy tekintenek Szoboszlaira, mint aki kulcs szerepet játszhat a klub közép-európai terjeszkedésében, mivel a régióban kevés világklasszis játékos található. Ezért is kapott különleges bánásmódot a klub marketing osztályától, amely rendszeresen készít vele magyar nyelvű tartalmakat a klub platformjaira. Ez volt a mai videó Szoboszlai Dominikról. Remélem, sikerült néhány olyan érdekességet megosztanom, amit eddig nem tudtatok róla. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a feliratkozás gombot, hogy ne maradjatok le a jövőbeli tartalmakról. A komment szekcióban pedig írjátok meg, hogy szerintetek melyik klubban kellene játszani a Szoboszlainak a karrierje csúcsán. Liverpoolban, a Real Madridban, vagy esetleg valamelyik másik nagy csapatban? Köszönöm a figyelmet, hamarosan jelentkezem egy újabb videóval.